Sziasztok! Ma egy olyan kirakást hozok, ami azután ötlött fel bennem, hogy megnéztük a férfinál, hogy milyen gondolatai és érzései vannak, és rengeteg kérdés vetődött fel bennem ezzel a vetéssel kapcsolatosan. Többek között ez is, hogy oké, hogy megnézzük őt, de mi van velünk? Kik vagyunk mi nők? Ezért a mai kivetésnek az a címe, hogy ki vagyok én? Ki vagy te? Milyen gondolataink vannak, milyen érzéseink, mi az, amit bevallunk, mi az, amit nem. És most mondhatod azt, hogy te tudod, de én úgy tapasztaltam, hogy nagyon sok esetben tud segíteni a kártya, ha hagyjuk. Úgyhogy most ehhez kérem, a felső sorba a bevallott gondolatainkat, és alulra pedig a tudatalatti, be nem ismert gondolatainkat, azokat, amiről mi sem tudunk, de nem ártana, ha tudnánk. Szóval lássuk, milyen gondolataink, bevallott gondolataink vannak a tudatos szinteken. És milyen gondolataink vannak, amiket nem merünk magunknak sem bevallani, nem engedjük meg, hogy felszínre törjenek. Akkor a bevallott gondolatoknál kijött a tolvaj, a remény, a házasság, az ajándék és a kevés pénz. Az 5 lap nekem azt mondja, hogy azon jár az agyunk, hogy volt korábban olyan reményünk, ami egy házasságra, egy tartós kapcsolatra vonatkozott, de pillanatnyilag, és ami ajándék lett volna a számunkra, vagy ilyen nagyon örömteli dolog, de pillanatnyilag ennek kevés esélye van. És ezen morfondírozunk, hogy ez hogy alakulhatott így, vagy úgy általában véve, de lássuk, hogy mit jelent itt ez a tolvaj, miért hiúsult meg, vagy miért érezzük, miért gondoljuk azt, hogy ez már egy múlt, tehát, hogy ez valahogy megszűnt. Mire vonatkozik itt a tolvaj? És még... Igen, kijött a tolvajra az özvegyasszony, a gyermek és a veszteség. Elképzelhető, hogy ebben a kapcsolatban, vagy ez, amin gondolkodt, itt van egy harmadik energia, egy gyermek, vagy egy másik nő, egy idősebb nő, akinek köze volt ehhez, hogy ezek a remények, ezek most háttérbe kellett szorítani, és nagyon kevés esélye van annak, hogy ebből valóság válik. Lássuk inkább itt a tudatalatti szinten tovább, mert hogy itt a felső, tehát a tudatos gondolatok szintje az azt gondolom, hogy elég egyértelmű, de a tudatalatti szinteken megjelent az állandóság, a szerelem, a hűség, az örvendezés és a házlapja, ami viszont elég érdekes, mert hogy azt jelenti a számomra, hogy nagyon gyakran gondolkodsz a szerelmen, akár azon is, hogy kitartsál hűségesen a jelenlegi szerelmed mellett, elegendő-e számodra az a
örvendezés az a pozitív dolog, amit ez a kapcsolat, ez az érzés számodra nyújt, vagy inkább egy másik útra indulj el. Nézzük, mit jelent itt a hűség. Mire vonatkozik itt a hűség? Mi az, amihez hűséges legyél, vagy ne legyél? Tehát, hogy mire vonatkozik itt a hűség? Még egyet. Igen. Kijött rá a pénz, a betegség és a bosszúság. Én pontosan ugyanezt érzem továbbra is ebből, a hűséglapból, hogy azon gondolkodol, hogy nagyon, hogy túlzottan ragaszkodsz már ehhez a elképzeléshez, érzéshez, ehhez a szeretetérzéshez, lehet, hogy a szeretett személyhez, és ez már szinte beteges, és ezen te saját magadat képes vagy felbosszantani, hogy hogyan lehetséges ilyet. Hogy hogyan lehetséges. Mit jelent itt az örvendezés? Mire gondolsz itt az örvendezéssel, vagy igen, mi az, amire gondolsz, és nem tudsz róla örvendezés kapcsán? Igen. Tehát amit mondtam, hogy megelégszel-e ezzel a jelenlegi, a kapcsolat jelenlegi minőségével, és itt az örvendezésre kijött a látogatás, a vágy és a katonatiszt, ami azt jelenti, hogy ez nem egy felvállalt kapcsolat, vagy legalábbis nem olyan, ahol együtt vagy a pároddal, hanem ez egy ilyen időnként találkoztok, máskor meg nem, és nagyon domináns benne a testi kapcsolódás, és pont ezt éreztem, amikor az elején mondtam, hogy ezen sokat jár a tudatalattidba a gondolatod, hogy elegendő-e ez neked, vagy inkább tovább kellene állni, mert hogy úgy látom, hogy azért neked nem csak testi vágyakban testesül meg ez a kapcsolódás, hanem érzelmekben is jelentős érzelmeket is teszel bele. Jó, lássuk az érzelmeket, hogy milyen érzelmek vannak benned, mire vonatkozó érzelmek vannak benned. És itt nem határozom meg, hogy a férfival kapcsolatosan, a házzal, vagy úgy, hanem csak úgy általában véve. Milyen érzések vannak? Tulajdonképpen ennek az is a célja, mármint a kirakásunknak az is a célja, hogy elgondolkodtassalak, így a szokásos kérdéseimmel, hogy meddig éri meg, mi éri meg. És én például nagyon sokat tanultam a kártyától a tekintetben, amikor a tudatalatti dolgokkal szembesültem, hogy tényleg ott van, és én nem akartam szembesíteni, vagy szembesülni dolgokkal, és megpróbáltam letagadni, és amikor a kártya megmutatta feketén-fehéren, hogy de, bizony ez azért ott van benned, és nem akar tagadni, akkor már felvállaltam én is a dolgokat, úgyhogy nem titkolt szándékom ez most, hogy hát ha valakinek hasonló meglátása lesz a következőkben is, vagyis hát ebből a kirakásból. Jó, akkor lássuk, hogy milyen érzések vannak benned, beismert érzelmek szintjén, azt rakom a felső sorba, tehát a bevallott, beismert érzéseidet. Lássunk. És milyen érzések vannak benned, amit hát úgy inkább nem akarsz vele
szembesülni, milyen érzések vannak benned. A bevallott érzésekkel kijött a lelkész, az ellenség, a gyermek, az üzenet és a látogatás. Ez egy elég vegyes, hogy így finoman fogalmazok. Mély érzések vannak benned, de nagyon ellentétes érzések ezek. Például egy újrakezdésre vonatkozó, vagy van akinél esetleg gyermekre vonatkozó érzés, az szembe megy egy olyan vággyal, egy olyan vágyakozással, hogy ami csak a testi vágyakra épül, illetve ami megelégszik a testi vágyakkal. Mert benned ott vannak az érzések, és ezért ambivalensek, és ellentétesek ezek az érzések, meg hogy megmerd élni, vagy inkább csak maradjál meg a felszínen, és egy ilyen oda-vissza időnként ez, időnként az dominál benned. Én rákérdeznék itt, hogy mit jelent itt az ellenség, mire vonatkozik itt az érzéseknél, a bevallott érzéseknél az ellenség. Milyen ellenségről van itt szó? Ki az ellenség? Ki, mi? Igen. Kijött rá a vágy és a szerelmes férfi. Tehát pontosan ugyanaz, amit az előbb mondtam, hogy ott van a mellette a lelkész, tehát van benne mély lelki érzelem, de elég ambivalens érzéseid vannak a kapcsolatban, hogy nagyon nagy a vágy benned. A szerelmes, tehát a szíved szerelme iránt, és ez ilyen nagyon ütközik időnként benned, nagyon összeütközik. Megint csak érdekesnek találom a be nem vallott érzelmeket, inkább arra kérdeznék rá, mert hogy itt kijött a tolvaj, a szerelem lapja, a hamisság, a pénz és az ajándék. Ebből nekem az jön, hogy valahol mélyen az motoszkál benned, hogy lehet, hogy nincs is itt már szerelem. Lehet, hogy ez az egész egy nagy hamisság. Egy ragaszkodás a múlthoz, egy ragaszkodás egy álomhoz, egy olyan ajándékhoz, amit te szerettél volna megkapni, de nem az. És ez a kettőség, ugye, ami fönt is megjelenik már, de itt lent ez így nagyon konkrétabban mutatják a lapok, ezt, hogy benned van nagyon mélyen, nagyon motoszkálva, nagyon sokat lamentálsz rajta. Lássuk, mire vonatkozik itt a tolvaj. Mi az, hogy eltűnt a szerelem? Miért érzed úgy tudat alatt? Szerencse, remény. Kijött a tolvajra a szerencse, a remény és a házasság, és ugye az előbb fönt a gondolatoknál ugyanígy jött ki, vagy hasonló volt az értelmezése, hogy azzal, hogy eltűnt a reményed, a nagy reménnyel voltál ebben a kapcsolatban, egy kapcsolattal kapcsolatosan nagy reményeid voltak, hogy abból házasság vagy tartós kötelék lesz, hogy az eltűnt, ez megbillentette benned az egész érzelmi rendszeredet.
Lássuk a hamisságot. Én így látom most. Lássuk mi a hamisságot, hogy mire vonatkozik itt a hamisság. Ki hazudik kinek, mit hazudik. A ház, veszteség, bosszúság. Igen, én továbbra is azt látom, hogy te neked magadban van ez a hamisság, tehát saját magadban érzed, amit nem mersz bevallani, de ott van benned egy ilyen kettősség, hogy veszteségként éled meg azt, hogy ez a kapcsolat nem úgy alakult, ahogyan, ezen bosszankodsz is sokat, de nem ismered még magad szembesíteni ezzel, hogy lehet, hogy dobbantani kellene. Igen, ez egy nagyon nagy dilemma. Ezt én azt látom, hogy ez itt egy nagyon nagy dilemma. Mit jelent itt az ajándék? Mire gondolsz itt, amikor vagy érzel a ajándéknál? Kijött a féltékenység, a gondolat és a betegség. Igen, ez megint a másik irányú, tehát a pro és kontrának a kontra részét érzem, hogy van benned, hogy azon gondolkodsz, már szinte beteges gondolat, betegességig fajult benned ez a gondolat, hogy a féltékenység tulajdonképpen, a féltékenységre való gondolkodás, és ez már megsavanyodik tőle a tej, tulajdonképpen olyan méreteket öltött, és ez okozza ezt a be nem vallott szinten, ezt a nagyon-nagyon eltérő érzéseket. De az egész kirakás erről szól, tehát, hogy nem gondoltam, amikor ezt így kigondoltam, hogy ezt meg kellene néznünk, hogy ilyen nagyon nagy eltérés lesz benne. Ez most így meglepett, úgyhogy most egy tanácsot szeretnék kérni arra nézve, hogy most jelen esetben, amikor ennyi, mind érzelmi, mind gondolati szinten ilyen sok a dilemma benned, akkor mi lenne most a helyes? Mit kellene tenni? És elmondanám most, hogy aki azt gondolja, hogy nem így kell olvasni, mert ő biztosan jobban tudja a alapokat, akkor ha megnézi, akkor mindenkinek is elmondom, hogy ha megnézi az összes videót, akkor árnyalatnyi különbséggel szinte mindenki másképp értelmezi a lapokat. Minden jósnak megvan a saját értelmezése, de akinek mondjuk még nem csak tanulás alapján, hanem csatornázással vagy intuíció alapján mondja a kártya értelmezést, az meg végképp teljesen eltérhet attól, ami van, még a cigánykártya esetén is. Mert hogy nincsen kőbevésve semmi sem, és nincsen abszolút igazság. Egy nézőpont van, a beszélő vagy az olvasónak a nézőpontja, az ő tapasztalatai, az ő megélése, és ő csak abból tud dolgozni. Ezért aki úgy gondolja, hogy ez nem, akkor keressen olyat, amelyik ahogyan ő szerinte jó. Én azt gondolom, hogy sokféleképpen jó, főleg mondom, hogyha intuíció alapján jön ez a dolog, és ez a rakás, ez kifejezetten intuíció alapján készül most. Úgyhogy a tanácsot szeretném kérni, hogyha ilyen nagy a dilemma
akkor mi lenne most a tanács ebben a helyzetben? Erre kérnék 5 lapot. Kijött a kereszt, a hírnök, a lilium, a kassa és a halak. És például a Lenormannál is szerintem számtalan értelmezése lehet, és kifejezetten így a Lenormand olvasásnál én az intuíció alapján mondom most is a tanácsot. Szerintem az a tanács, hogy ez a jelenlegi helyzet, ez egy elkerülhetetlen, előre megírt helyzet, de érkezik a nem túl távoli jövőben, kapsz valamilyen hírt. Lehet, hogy például ez az olvasás, de lehet bármilyen más külső hír is, ami meghozza számodra a tisztánlátást, és ezt követően már képes leszel arra, hogy elvágd magadban azokat a kételyeket, amelyek eddig megakadályoztak abban, hogy megéld a bőséget. Én azt gondolom, hogy ez nagyon lényeges dolog, hogy figyelni kell, hogy magunkba nézni és megfontolni, hogy mit találunk magunkban, mérlegelni, hogy megéri-e nekünk az, amit ott találunk, pro és kontra, és jön egy olyan információ valahonnan, ami megerősíti bennünk az egyik vagy másik véleményünket, akkor bízzunk abban, és bízzunk, hogy valóban az lesz a helyes, mert a kártyák szerint, ha képesek vagyunk lezárni, vagy elvágni egy olyan dolgot, akkor utána egy bőségesebb időszak vár ránk, érzelmileg, vagy anyagilag, vagy bármilyen más módon is. Köszönöm, hogy itt vagytok, nézitek, köszönöm a feliratkozást, a lájkot, és további szép napot kívánok mindenkinek, minden jót, sziasztok!